nagyon-nagyon pozitív tapasztalatunk van. Itt már több mint 5 éve megy ez a duális képzési forma az MSc szakon, és nagyon pozitív tapasztalataink vannak ezzel kapcsolatban, hiszen itt már 20 hallgató, aki nálunk tanult, vagy már végzett, és a legnagyobb hasznunk, vagy pozitív tapasztalatunk az, hogy ezen hallgatóknak 97%-a nálunk is dolgozik, tehát szinte mindenki minket választott a végzést követően is. Nagyon nagy pozitívuma ennek a programnak, hogy egy nagyon szoros kooperáció van így a képzési szemeszterek alatt az egyetemmel. Az ipari vállalati tapasztalatot a kollégáink át tudják adni a fiataloknak, a hallgatóknak, amit itt az egyetem falai között megtanulnak, azt mind tudják kamatoztatni nálunk, és ki tudják egészíteni valós vállalati ipari környezetben. Úgy látjuk, hogy nagyon szeretnek hozzánk jönni a fiatalok, és mindenki megtalálja a számítását. Ezen kívül egyéb más együttműködési formák is, tehát BSc ideje alatt is van lehetőség már akár szakmai gyakorlatban részt venni nálunk, vagy találkozhatnak velünk a MOL Petrolkémiával, itt a MOL Petrolkémia Vegyipari Gépészeti Intézeti Tanszéknek a termei, vagy itt a folyosón is. Kollégáim, vezető társaim is elég sok tanórában igyekeznek bekapcsolódni, úgyhogy elég sok felület van, ahol találkozhatnak velünk.